Üdvözlöm Önöket, Morvai Péter szerkesztő vagyok, és ez történt ma, mai adása híreink röviden. Kötelező sorkatonai szolgálatot vezetnének be a brit konzervatívok, ha megnyerik a választást. Kiderült, mikorra épülhet fel Robert Fico szlovák miniszterelnök. Donald Tusk szerint Európának meg kell építenie saját izraeli stílusú vaskupoláját. Államcsíny készül Magyarországon, állítja Donald Trump volt tanácsadója. Külön él a meleg spanyol király és Letícia királyné, állítja egy rokonuk. És következnek akkor híreink részletesebben. A kötelező sorkatonai szolgálatról szóló kampánybejelentésre egy hónappal a június 4-i parlamenti választások előtt került sor, amelyen a BBC előzetes felmérése szerint a munkáspártra 44, míg a konzervatívokra 23% szavazna Nagy-Britanniában. Rishi Sunak, brit miniszterelnök ennek kapcsán úgy nyilatkozott, hogy a kötelező közszolgálat visszaállítása az egész Egyesült Királyságban nagy segítséget jelentene abban, hogy megerősítsék a nemzeti identitást. A munkáspárti politikusok szerint viszont egy borzalmas ötlet az egész, ami szerintük amúgy is finanszírozhatatlan, a várhatóan mintegy 2,5 milliárd fontos, vagyis 1125 milliárd forintos tervezettel, amelyből egyébként az is kiderül, hogy az első ilyen katonai különítmény 2025. szeptemberétől venne részt a programban, kísérleti jelleggel. A tervezet részleteit egy királyi bizottság dolgozná majd ki a későbbiekben. Előzetesen annyit már tudni lehet, hogy a kiképzés lehetővé tenni azt, hogy a fiatalok a kiberbiztonság, a logisztika, a beszerzés, vagy akár a polgári reagálási műveletek területén sajátítsanak el hasznos ismereteket. A nem katonai önkéntesség keretében pedig összesen 25 napot töltenének el olyan szervezeteknél, mint a tűzoltóság, a rendőrség és a Nemzeti Egészségügyi Szolgálat. Sunak közölte, hogy szerinte ez egy nagyszerű ország, de a fiatal generációk nem kapták meg azokat a lehetőségeket és tapasztalatokat, amelyek nekik is kijárnak, és vannak olyan erők, amelyek megpróbálják megosztani társadalmunkat ebben az egyre bizonytalanabb világban, mondta a brit kormányfő. Jan Richter, szlovák parlamenti képviselő szerint a miniszterelnök állapota továbbra is súlyos, és ezért rehabilitációja várhatóan legalább fél évet fog igénybe venni. A közmédia vasárnapi műsorában Richter elmondta azt, hogy mostanában beszélt a miniszterelnökkel telefonon, és véleménye szerint Robert Fico év végére felépülhet, vagyis addigra befejeződhet a rehabilitáció. Az állapota azonban továbbra is nagyon súlyos. Abban kell reménykedni, hogy nem jön közbe semmi váratlan, fogalmazott a képviselő. Egyúttal kiemelte, hogy nem szabad figyelmen kívül hagyni azt, miszerint Fico sérülései rendkívül súlyosak, és éppen ezért felelőtlenség lenne gyors visszatérésére számítani. Mindeközben a Besterce bányai F.D. Roosevelt Egyetemi Kórház kiadott egy hivatalos közleményt a miniszterelnök állapotáról. Mint írják, Fico egészségi állapota megfelel a várakozásoknak, hétfőn pedig ellenőrző vizsgálatokon esett át. További részletekről azonban nem számoltak be. Donald Tusk, lengyel kormányfő megígérte, hogy néhány napon belül javaslatot tesznek az Európai Tanácsnak és a Bizottságnak a 4 milliárd euró értékű európai égi pajzs kezdeményezés terveiről. Szükséges egy vaskupola létrehozása a rakéták és drónok ellen, mondta a lengyel kormányfő. Az Izrael elleni közelmúltbeli támadás megmutatta azt, mennyire nélkülözhetetlenek ezek a rendszerek. Nincs ok arra, hogy Európának ne legyen rakétavédelmi pajzsa, mutatott rá. A vaskupola kulcsfontosságú volt abban, hogy Irán áprilisi támadása Izrael ellen, mintegy 300 rakétával és drónnal ne okozzon jelentős károkat. Tusk hangsúlyozta, hogy Európa a veszélyzónában van, akárcsak Izrael. Hozzátette, nem kell nagy képzelőerő ahhoz, hogy kitaláljuk, honnan érkezhet a támadás, burkoltan Oroszországra hivatkozva. Az EU és NATO tag Lengyelország szombaton bejelentette, hogy mintegy 2 milliárd eurót fektet be az Oroszország és Fehér Oroszországi határ biztonságának fokozására. Tusk nemrég Varsóban tárgyalt Mette Frederiksennel, Dánia miniszterelnökével a Németország által vezetett projektről. Azt mondta, pozitívan reagáltak arra a javaslatra, hogy Lengyelország csatlakozzon egy európai projekthez, amely hatékonyan épít kupolát az égbolt védelmére.
Berlin 2022-ben hozta létre az ESSI kezdeményezést, amelyben összesen 15 NATO ország vesz részt, köztük az Egyesült Királyság is. A tervben, amely a légvédelmi rendszerek közös beszerzését foglalja magában, jelenleg 21 ország vesz részt. Lengyelország várhatóan még ebben az évben csatlakozik, de Andrzej Duda, Lengyelország elnöke ellenezheti a csatlakozást, aki német üzleti projektnek nevezte az ESSI-t. Globális Truman Show zajlik a világban, a kormányok mögötti háborúpárti lobby az ukrajnai konfliktus kiszélesítésére törekszik, ezért antiglobalista kiáltványt készül kiadni Jerome Corzi, az amerikai radikális jobboldal egyik ismert alakja. Amennyiben az európai parlamenti választások nem a jelenlegi hatalmi centrum számára megfelelő eredményt hozza, fennáll a lehetőség egy államcsincszerű fordulatra azokban az uniós országokban, ahol a vezetés nem támogatja Ukrajnát a háború folytatására, mondta a Hetek angol nyelvű csatornájának adott interjújában Jerome Corzi, amerikai politikai tanácsadó. Corzit 2019-ben a Donald Trump oroszországi kapcsolatait vizsgáló különleges ügyész Robert Mueller azzal gyanúsította meg, hogy segített Julian Assange számára a WikiLeaks dokumentumok kiszivárogtatásában. Mueller azt feltételezte, hogy az orosz hackerek szerezték meg a kiszivárgott anyagokat. Az ügyészségi vizsgálat nem erősítette meg a vádakat, így megszüntették az eljárást Corzival szemben, aki tapasztalatait a magyarul is megjelent, a Deep State legyőzése című könyvében írta meg. Most a szerző arra figyelmeztet, hogy azok a globalista erők megfogalmazásában a katonai ipari komplexum a nagy hírszerzési hálózatokkal összefogva, nos, ezek igyekeztek Trump újraválasztását megakadályozni, az európai országokban is ki szeretnék szélesíteni és érvényesíteni kívánják programjukat. Mint az interjúban elmondta, Corzi szeretne a közeljövőben Budapestre jönni, hogy tárgyaljon annak az antiglobalista szövetségnek a megalapításáról, amelyet a közelmúltban Carlo Maria Vigano érsek volt amerikai vatikáni nuncius kezdeményezett. Azt terveztem, hogy Budapestre jövök, és szeretnék nyilvános szereplést is vállalni. Örömmel találkoznék Orbán miniszterelnökkel, ha ez lehetséges, hogy elmondjam, miért is lenne fontos szembeszállni ezzel a formálódó világkormánnyal, mondta Corzi, aki szerint kétségbe esett erőfeszítés zajlik, hogy az Európai Uniót egyben tartsák. Az amerikai jobboldali elemző úgy látja, hogy az Egyesült Államok jelenleg maga előtt tolja Európát, hogy az európai nemzetek vállaljanak közvetlen részvételt a háborúban Ukrajnában. A fegyverek egy részét, amelyeket most Ukrajnába küldenek, Németországnak, az Egyesült Államoknak vagy Franciaországnak kell majd működtetnie. Ez már nem egy proxy háborút jelent, hanem közvetlen konfrontációt Oroszországgal, miközben Moszkva figyelmeztetett arra, hogy ha ez így lesz, akkor az könnyen nukleáris háborúhoz vezethet, mondta Jerome Corzi. A spanyol király és királynők külön életet élnek, és csak a látszat fenntartása a nyilvánosság előtt a céljuk, állítja az újságíró, aki először hozta nyilvánosságra a hírt, miszerint Letícia királynő romantikus kapcsolatokat tart fenn volt sógorával. A szerző közelről ismeri a királyi házaspárt, amely a héten ünnepelte 20. házassági évfordulóját, és most könyvet is írt róluk, amelynek megjelenéséről a Brit Daily Mail adott hírt. Fülöp és Letícia 2004-ben házasodtak össze, és első János Károly lemondása után 2014-ben léptek trónra. Jamie Pennyfield már tavaly megszellőztette azt, hogy a királyné úgymond romantikus kapcsolatban áll egy 53 éves brit üzletemberrel. Akkor azonban csak Jamie Del Burgo állításaira támaszkodott, most azonban azt ígéri, hogy a könyvében részletesen is ír az uralkodói pár házassági válságáról. A brit üzletember ráadásul családi kapcsolatban is áll a királynéval, miután 4 évig volt házas Letícia húgával, Thelma Ortizzal, ami 2016-ban a közös megegyezéssel el nem váltak. A Los Silencios de Letizia, vagyis Letícia hallgatásai című könyv szerint a titkos kapcsolat még 2012-ben kezdődött, amikor a leendő királyné egyedül utazott New Yorkba. A szerző szerint ennek következtében a házaspár elhidegült egymástól, és már nem is élnek egy fedél alatt. Csak a látszatot keresik. Fülöp igyekszik jó képet vágni a helyzethez, és alkalmazkodik a méltóság teljes hallgatáshoz, mondta Pennyfield a madridi El Sierra Digital online újságnak. A családban már hagyománya van a látszatházasságnak, ugyanis Fülöp szülei, János Károly király és felesége Szofia hasonló módon éltek,
ami az uralkodó részéről anyagi visszaélésekkel és súlyos korrupcióval is párosult. Emiatt a volt uralkodó jelenleg számüzetésben él Abu Dhabiban, bár időről időre visszatér hazájába. A spanyol szerző ugyanakkor nem tartja valószínűnek azt, hogy a házaspár elválna, mint mondja, lehet egy olyan megállapodás, mint amilyet János Károly és Szófia kötött, miszerint mindegyik a saját életét éli. A helyzetet tovább bonyolítja az, hogy Spanyolországban széles körben úgy tudják, hogy Fülöp király homoszexuális, és ez is hozzájárult a házaspár elhidegüléséhez. Tény, hogy az uralkodó sok gesztust tett az LBGTQ közösségnek, és még azt is vállalta, hogy egy meleg magazin címlapján szerepeljen. Ez volt tehát az Ez történt ma mai adása. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket, találkozzunk legközelebb, és addig is szép estét kívánok a viszonthallásra.